Sziasztok! Ez itt a Simulator Team. Mivel kezdő youtubos vagyok, ezért az első videóm egy bemutatkozó videó lesz, ahol többet megtudhattok rólam, és arról, hogy mi lesz a csatornámon. Na, kezdjük is velem! Én született néven Somogyvári Domonkos 2000. november 5-én láttam meg a napvilágot Budapesten. Azt kell tudni rólam, hogy itt is élek, itt is halok, jó, nem biztos, de mindegy. 16. kerületben, Árpád-földben lakunk, egy kertvárosi részen, szóval ez tök király, azért veszem a videóimat a kertbe. Napszemüveg, meg ez a pulóver azért van rajtam, mert ez lesz az én stílusom, szóval így fogtok látni minden videómba. Na de térjünk is át arra, hogy mi lesz a csatornámon. Hát leginkább szimulátoros játékok, gameplayek és Minecraft-tal fogtok találkozni, de ezen kívül még egyéb meglepetések is lesznek. Például kihívások, vlogok, tehát érdemes lesz rám nézni néha. Na de ennyi elég is volt bemutatkozó videónak. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, lájkoljatok, és várjátok a többi videómat is. Sziasztok!